Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolnatáj televízió híradóját látják, Jala Jászmin Grész vagyok, fő témáink néhány mondatban. Pénteken rajtol a Tarka Marha Fesztivál, rengeteg programmal készülnek a szervezők a Bonyhádi programsorozaton. Közösségi házzá alakítanák a kocsmát Szakadáton, cél, hogy a programok által még élhetőbb legyen a falu. 10. Tambura Fesztivál Bátán a zenét és a roma kultúrát ünnepelték. Falunapot tartottak Dalmandon, számos gyerekprogram, főzőverseny, sztárfellépők a Tolnavár megyei településen. Pénteken kezdődik a 21. Tarka Marha Fesztivál Bonyhádon. A két napon át tartó gasztrokulturális programsorozat a völgység egyik legnagyobb nyári rendezvénye. A szervezők idén is kitettek magukért, finomabbnál finomabb ételek, egésznapos programok, kiállítások és sztár fellépők várják a vendégeket. Nagy sikere volt a fél napon át sütött ökörhúsának a Bonyhádi Tarka Marha Fesztiválon. A nem mindennapi finomságot pénteken ismét megkóstolhatják azok, akik ellátogatnak a völgységi városba. Augusztus 11-e és 12-e között újra megrendezik a programsorozatot. Összesen élő súlyban közel 4 tonna marha kerül levágásra. Ezek ilyen 500 és 650 kiló körüli jószágok, és ugye 2, ami majd sütésre kerül, ezek ilyen 350-400 kilósok. Ezeket az állatokat a tagjaink adják össze, 3 vágóhíd vágja le. A 4 tonnányi húsból bőven jut a programsorozat egyik legkedveltebb rendezvényére, a szombat délutáni főzőcskére is. Akkor a helyi művelődési ház mögötti füves területen több százan készítenek majd finomabbnál finomabb ételeket szarvasmarhából. Több mint 700-an fognak részt venni a közös főzésben. Ez azoknak a csapatoknak köszönhető, akik jelentkeztek erre, illetve azoknak a cégeknek, akik már céggel, szervezett formában készülnek a Tarka hétvégére és a közös főzésre. A másik, ami nagyon fontos, hogy mindjárt tudjuk, milyen világban élünk, nem egyszerű, nekünk sem volt az összeállítani a költségvetését a fesztiválnak, soha nem látott mértékű matek jött ki a végén, a szabad így fogalmazni, de az a hihetetlen összefogás, ami jellemezte ennek a fesztiválnak a szervezését, az számomra különösen példaértékű. A vendégeket nem csak gasztronómiai programok várják majd, a már hagyományos Tarka Marha fotókiállítás megnyitója is szombat délután lesz, de játszóházzal is készülnek, valamint napközben helyi és környékbeli művészeti csoportok mutatkoznak be a színpadokon. Este pedig mindkét nap sztárfellépők érkeznek Bonyhádra. Sok korosztályt megszólító, rendkívül változatos fellépők színpadi produkciójára lehet számítani. 3 nagy koncert lesz pénteken, a Csík zenekar Karácsony János vendégszereplésével koncertezik a Milfood színpadon a Városközpontban, majd éjjel 10:30-kor a Blaha Louisiana lép föl itt a kaszinókerti boci színpadon, másnap pedig Karamell szintén a szabadságtéri Milfood színpadon. A helyi vállalkozók közül sokan egy emberként fogtak össze, hogy támogassák a rendezvényeket. Ennek is köszönhető, hogy a fesztivál programjait idén is teljesen ingyenesen tudják biztosítani a szervezők. A programsorozat fő támogatója idén a Milfood Kft. A cégcsoport tulajdonosa azt mondja, a két helyi telephelyükön összesen több mint 100 család megélhetését biztosítják. Emellett azt is fontosnak tartja, hogy a települést, ahogy tudja, támogassa. Nagyon örülünk annak, hogy Bonyhád legnagyobb közösségi társadalmi eseményének, a 21. Tarka Fesztiválnak lehetünk a gyémántfokozatú támogatói. Nagyon bízom benne, hogy a Jóisten kegyes lesz hozzánk, és megfelelő időjárás lesz, és nagyon sok ember tudja nem csak a szórakoztató programokat élvezni, hanem valóban abban a közösségi létben is megjelenni, amit a közös főzőverseny, vagy egyáltalán a találkozás, a beszélgetés nyújthat kvázi örömet az embereknek. A fesztivál hagyományos kísérő programja is maradnak el, így pénteken délelőtt kerül sor az országos állategészségügyi konferenciára a helyi művelődési házban. Egyrészt felöreli azokat a témákat, amit egy állattenyésztő érdekel, tehát állattenyésztés és állategészségügy,
Az első előadónk dr. Dálka Ildikó lesz, aki az állat és a területalapú támogatásoknak a megfeleléséről, hogy tudunk minél jobban megfelelni az előírásoknak, hisz számtalan támogatáshoz tud hozzájutni egy állattenyésztő gazda, viszont minél több támogatás, annál több előírás, annál bonyolultabb a megfelelési rendszer, ebben fog segítséget adni nekünk osztályvezető asszony. Az idei Tarka Marha Fesztivált tehát augusztus 11-e és 12-e között rendezik meg Bonyhádon. Halálra gázoltak egy idős férfit kedd délelőtt Dombóváron, közölte honlapján a rendőrség. Mint írták, a kórház és a főutca kereszteződésében egy gépkocsi az útról letérve elütött egy a buszmegállóban várakozó 88 éves dombóvári férfit, aki a helyszínen életét vesztette. Az autó két oszlopnak is nekihajtott, a kocsi 67 éves sofőrje megsérült, kórházba szállították. Közösségi házzá alakítanák át Szakadáton a régi kocsma épületét. A település vezetőjének célja, hogy ezzel összekovácsolja a lakosokat és a közös programok által még színesebb, élhetőbb legyen a falu. Ezért most egy 10 millió forintos támogatási összegre pályáznak a tervük megvalósításához. A Szakadáton évek óta üresen álló volt kocsma épületéből tervezik megvalósítani a közösségi házat. A település lakóinak nagy örömére. Eredetileg forgácsoló üzemet akartak itt indítani, de a falu vezetése ezt nem engedte, inkább felújítaná és a lakóknak adná az épületet, hogy különböző programokat szervezhessenek ide. Nem engedtük, hogy más megvásárolja, hanem a falué maradjon. Azt mondták, hogy máshol mindent eladnak, mi megvenni akarunk. Hát mondtam, olyan pénzforrását rendelkezésre nem szabad hagyni. Itt tartunk, várjuk a Líder értékelést, reméljük, hogy nyerünk, és már kivitelezővel mindenkivel tárgyaltunk, és akkor megvalósítanak. Reményeik szerint nekik is jut a pályázati forrásokból, hogy az épületet átalakíthassák az egész falu javára. Az immár 25 éve a település vezetője elmondta, már régóta nagy szükség lenne egy ilyen célokra hasznosítható modern épületre. Az utókornak egy olyan valamit valósítanánk meg, ami már régi vágy volt, hogy itt a központon legyen egy ilyen épület, ahol egyéb rendezvényeket, egyébként is a karácsony, meg a egy-egy ünnepségeket itt szoktuk tartani. A tervek között szerepel az ingatlan teljes külső-belső felújítása, a térkövezéstől kezdve az új nyílászárókig, burkolatokig. De még a kéményt is újra raknák, és egy szökőkutat is szeretnének építeni a bejárat előtti részen. A következő évtized legfontosabb feladata az ivóvízhálózat fejlesztése lesz. Az ezzel kapcsolatos állami program kidolgozása már folyamatban van. Jelentette be az Energiaügyi Minisztérium víziközmű ágazatért felelős államtitkára. V. Német Zsolt hangsúlyozta, hogy kettősség jellemezte az ágazatot az elmúlt időszakban, mert a nehézkes működés ellenére országos szinten hatalmas előrelépés történt a víziközmű rendszerekben. Hozzátette, hogy a lakosság szinte 100%-a be van kötve az ivóvízhálózatba, és 83%-a a szennyvízkezelésbe is, miközben a szennyvíztelepek száma megkétszereződött, és ma már több mint 880 telep működik. Az államtitkár rámutatott, hogy hatalmas, 100 milliárdokban mérhető fejlesztések valósultak meg a szennyvízhálózatokon, de az ivóvízhálózat szinten tartására, fejlesztésére nem fordítottak kellő figyelmet, ezért a közeljövőben ez lesz a fókuszban. Alig pár hete működik, de már most sokat segít spórolni a magyar családoknak az árfigyelő, közölte közösségi oldalán Nagy István agrárminiszter. A tárcavezető emlékeztetett, a kormány májusban döntött úgy, hogy árfigyelő rendszert hoz létre, egy olyan honlap keretében, amelyen bárki összehasonlíthatja, hogy az élelmiszer nagyáruházakban melyik termék mennyiért kapható. Az új infláció csökkentő kezdeményezés már most beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Több mint 750 ezeren használták az árfigyelőt, és emiatt az élelmiszerláncok is nagy versenyt futnak a vevőkért. Csökkentik az árakat, tette hozzá. A miniszter kiemelte, a tárca célja a gazdálkodók versenyképességének megőrzése és a felvásárlási árak megfelelő szinten tartása. Az új rendszer hozzájárulhat ahhoz, hogy a kereskedelmi láncok a saját árrésüket mérsékeljék.
A minisztérium azon dolgozik, hogy ennek a folyamatnak a termelők, a feldolgozók, a kereskedők és a vásárlók is a nyertesei legyenek. Malac tartó és káposztás fűt kacsafej csak kettő azok közül a különleges hagyományos cigány ételek közül, amiket a Bátai Tambura Fesztiválon készítettek. A 10. alkalommal megtartott eseményre idén is sokan voltak kíváncsiak. Ez a gyomor, a sertésnek, amúgy a malacnak a gyomra. Ez meg, mert ugye más az állaga, ez meg a malactartó, amiben a kicsinyék vannak. Ilyen különleges alapanyagokból készített pörköltet is kóstolhattak azok, akik kilátogattak a 10. alkalommal megrendezett Bátai Tambura Fesztiválra. A sárközi településre Tolna, Baranya és Bács-Kiskun vármegyékből is érkeztek vendégek, és többen különösnek hangzó hagyományos cigány ételt készítettek. Ez libafejes paradicsomos káposztával lesz megfőzve, de vannak benne libalábak, meg lipa kacsa szárny is, tehát finomabb lesz. Azért már ugye a kacsa hús, az kacsaláb, nem a kacsaláb, a libának az a comb része, az egy kicsit zsírosabb, és az kell bele. Az ételek mellett a tambura zenekaroknak is nagy szerep jutott Bátán. Idén már 10 éve, hogy először szerveztek itt találkozót olyan együtteseknek, amelyek a nem mindennapi hangszert is megszólaltatják fellépéseik alkalmával. A koncepció nekünk annak idején az volt, hogy a lelhunyt zenészek, illetve cigányzenészek emlékére tartottunk itt egy megemlékezést. Nem gondoltam volna annak idején, hogy ebből ekkora buli lesz, de bízok benne, hogy tovább fogjuk vinni. Valaki viszi majd tovább rajtam kívül ezt a rendezvényt, még mert ez a 10. És azt mondják állítólag, hogy a csúcson kell abba hagyni. Míg a szabad ég alatt az ételek készültek, addig néhány méterrel arrébb egymást váltották a fellépő zenekarok. Orbán Attila, a Tolna vármegyei közgyűlés alelnöke azt mondja, az ilyen rendezvények azt bizonyítják, mennyire sokszínű az országnak ezen részén az egymás mellett élő népcsoportok kultúrája. Ettől gazdag Tolna megye, hogy ilyen sokféle és ennyi gazdagság van, romáknál, németeknél, székelyeknél, bukovinai székelyeknél, és hát még sorolhatnánk, hogy mennyi árnyalata van a megyének, és a különböző csoportokat néha jó összehozni is, és az is jó, hogy építjük a kapcsolatot a különböző nemzetiségek között és a különböző kulturális csoportok között. A Bátai Tambura Fesztivál éjszakában nyúló bállal zárult. Falunapot tartottak Dalmandon. A Tolna vármegyei település önkormányzata egy tradicionális főzőversenyt is rendezett, és a gyerekeknek igen gazdag programot biztosított. Játszóház, akadálypálya, légvár és népi játék várta a kicsiket. A nap végére sztár fellépők is érkeztek. A dalmandi focipálya most a legkisebb játékosoké. Egyedül vagy társas módon versenyezve, vagy csak az ügyességüket próbára téve szabadon választhattak és játszhattak egész családok nagyszülőstől unokástól együtt. Mindent szeretnénk kipróbálni, már az összes játékot kipróbáltuk, ezt a népi játékokat is, meg a csúszdát. Mindent, a gyerekekkel főleg. Elmaradhatatlan a főzőverseny ilyenkor. A pörkölt ördögök régi motorosok a főzőcskében. Évtizedek óta járunk főzni, mondhatom ezt. Kezdtük Bonyhádon a Tarka Fesztiválon, oda jártunk rendszeresen, utána Dombaváron volt egy Lecsó Fesztivál, azon szerepeltünk, ide faluba pedig 3-4 éve járunk vissza, visszatérő vendégek vagyunk. A dalmandi falunapi rendezvény célja, hogy összekovácsolják a közösséget, megmozgassák a gyerekeket, a középkorosztályt és az időseket. 4. éve rendeznek Dalmandon falunapot. A szűkös anyagi helyzetünk ellenére is azt gondolom, és az árak emelkedése mellett is a vállalkozóink segítségével, amit nagyon köszönök nekik, képviselőtársaimnak, közmunkás dolgozóknak, hivatali dolgozóknak, hogy mindig összetartunk és egy csapatként dolgozunk, hogy kivitelezhessük, és ne az önkormányzatot terheljük az anyagi kiadásokkal. A nap vége felé sztárfellépők is érkeztek. Szandi, Pál Dénes és Kacsor Feri szórakoztatta az egybegyűlt közönséget. Regionális híreink következnek.
tiltakoztak a fakivágás miatt, a kertvárosi új piac építését akadályozzák a növények a tervezők szerint. Havihegyi búcsú, összegyűltek a Pécs környéki horvátok. A vasútmodell szaknak, közismidős gyerekeknek cél a kreativitás és a közlekedési kultúra fejlesztés. Táblákkal, láncokkal vonultak ki a pécsi Diana térre a Városvédő Egyesület aktivistái hétfő délelőtt. A kertvárosi új piac építése miatt kell kidönteni az útban lévő törzseket a tervezők szerint. A civilek viszont azt mondják, új tervek kellenek, hogy ne pusztuljanak el a 30-40 éves növények. Ha kell, a fákhoz láncolják magukat a megvédésük érdekében. Óvjuk a 12 nagy fát, óvjuk meg a fákat. A 12 fa hűt, oxigént ad, a klímagép drága. Ezekkel a feliratokkal vonultak a pécsi Diana térre a Városszépítő és Városvédő Egyesület tagjai. A volt piac körbekerített területén élő fák védelmében jöttek. Tudomásuk szerint favágók érkeznek ide hétfő délelőtt, hogy legalább 12 fát kivágjanak. Fel vagyunk háborodva, hogy ilyen terv készült, aminek az a lényege, hogy itt 40-50 éves fákat akarnak kivágni, fák egész sorát, ahhoz, hogy egy zárt épület készüljön. Lehetőség lett volna arra, hogy a meglévő piacnak a befedésével és esetleg bővítésével csináljanak ott a másik irányba egy zárt helységet. Nem ide kellett volna tervezni erre, ahol fák állnak, egy kis liget áll. Felújítják a piacot, mint egy 500 millió forintból. A beruházás előkészítéséhez ki kell vágni a fákat, mert egy fedett csarnok épül ide. Ezeket a civilek hozták magukkal, hogyha kell, a fákhoz láncolhassák magukat. Ezen még gondolkozunk, mert nem szeretjük az erőszakos eszközöket, de ha minden kötél szakad, esetleg még erre is sor kerülhet. És hát szeretnénk, hogyha tárgyalnának velünk, vagy egyáltalán beszélnénk erről, mert a jelenlegi terven se kivitelező, se tervező neve nem szerepel. Próbáltunk felvenni kapcsolatot, de reménytelen volt, senkit nem tudtunk elérni. Közben érkeztek a munkások a területre, de nem került elő láncfűrész. A kivitelező alvállalkozója azt mondta a kamerán kívül, hogy szóltak nekik az önkormányzatról, halasszák el a hétfői favágást a pécsi Diana téren. Az alvállalkozó azt mondta, mindenképpen ki kell vágni a fákat, és minél hamarabb az építkezés megkezdéséhez. Közben az önkormányzat közleményt adott ki, amelyben elismerik, hogy kivágják a 12 fát, de az új épület közelében ültetnek majd 27 facsemetét. Így fog kinézni a kertvárosi piac a beruházás befejezése után. A munkálatokat a tervek szerint december végén fejezik be. A pécsi horvát önkormányzat már az első nemzetiségi választások óta 1994-től működik. A szervezet munkája főként a helyi horvátokhoz kapcsolódik. Minden évben megrendezik a hagyományos horvát búcsút. A Havihegyi kápolnában ilyenkor nem csak a pécsi, de a környékbeli horvát települések hívői is részt vesznek a búcsújáráson. A pécsi horvát önkormányzat az idei évben ismét megrendezte a hagyományos rendezvényét, a pécsi horvát búcsút. Körmenettel kezdődött a program, a Szent Ágoston templomtól indult a menet augusztus 6-án reggel 8 órakor. A horvát nyelvű szentmise a Havas Boldogasszony templomában 9 órakor következett. A szentmise után a templom mellett megkezdődött a rövid horvát kulturális műsor is. Azt hiszem, hogy a pécsi horvátok, illetve a Pécs környéki horvátok örömmel jönnek erre az ünnepre, különösen a hívők, ez a program őket kívánja megszólítani. Szerencsére az első nem esik, úgyhogy sikerül remélhetőleg. A legenda szerint 1709-ben komoly pestis járvány sújtotta Pécs városát, és az itt élő horvátok úgy döntöttek, ha Isten megóvja őket ettől a szerencsétlenségtől, hálaképp felépítenek egy kis templomot a lakhelyük feletti domb tetején. A pestis megszűnt, a horvátok pedig felépítették a templomot. A hálás lakók azóta sem feledkeztek meg erről, a mai napig zarándokolnak ide. Körmenettel jöttünk föl a Havihegyre, kellett hoznunk egy kis kövecskét, amit a
keresztnél, itt a templom előtt letettünk, emlékezve arra az időre, amikor építették ezt a templomot, amikor az emberek saját kezükön, vállukon hordták föl az építőanyagot, hogy megépíthessék ezt a gyönyörű fehér kápolnát Havasboldog asszony tiszteletére. A pécsi horvát önkormányzat rendszeresen szervez hasonló programokat a környékbeli horvátoknak, hogy hagyományaikat, kultúrájukat és vallásukat is megőrizhessék, gyakorolhassák a magyarországi horvátok. Régiónk kulturális gazdagságához nagyban hozzájárul a számos helyi horvát közösség is. Vasútmodell tábort tartanak egész héten a Pécsi Kulturális Központban. Az idei nyári szünidő utolsó turnusa hétfőn indult. Gépészmérnök szakember vezeti a szak napközit. Naponta más helyszínek, programok várják a szünidős gyerekeket. Cél a kreativitás és a közlekedési kultúra fejlesztése technikai ismeretek segítségével. A vasútmodell szaknapközivel ismerkednek az első napon a szünidős gyerekek. Itt mintegy 17-en vannak, és a Pécsi Kulturális Központ nyári napközében vesznek részt. Harmut Tamás kiskora óta szeret vasútmodellezni. Az itt működő klubba is sokat eljárt. Apukám meg még régebben a nagybácsia építettek ilyen terepasztalokat otthon, és ezáltal nekem is megjött így a kedvem hozzá, meg nagyon tetszik az, hogy igazából a valóságot lemodellezzük, és nem az van, hogy akadályokkal tudom összeépíteni magát egy terepasztalt, hanem igazából azt csinálok rajta, amit csak szeretnék. Gájer Tibor gépészmérnök a vasútmodell szaknapközi vezetője. Irányításával most éppen papírmodellt építenek a gyerekek, vonatokat, szerelvényeket vágnak ki, és összeragasztják azokat. Terepasztalt is készítenek kisházakkal. Egy másik helyiségben játékasztalokon vasútmodelleznek is, villanymozdonnyal közlekednek kicsiben. Itt építik a kis papírházakat, illetve papírjárműveket. Ezt szeretik, mert gyakorlatilag elég jól fejleszti a kreativitást, egy kis precíz munkát, kis precíz vágást, ragasztást igényel, szépen megcsinálják, begyakorolják, és utána ezt haza is vihetik. Tehát otthon marad náluk, vagy ha nem, akkor kiviszik a játékterepasztalra, és akkor ott lesz díszlet a vonatok mellett, akkor kisebbeknek van fa vonat, elég sok sinnel és járművel, tehát azért így a fél termet meg tudják tölteni vele, azt mert az, hogy az első nap vagyunk, de már másodszor építették újra az egészet. Ez is némi kis térlátást javító foglalkozás. Naponta más és más program várja a szaknapközis gyerekeket. Kedden például a mecseki kisvasúthoz mennek vonatozni, majd a következő napon a Kressz Parkba is ellátogatnak. Az is közlekedés, csak másféle ismeretek elmélyítésére alkalmas. A mecseki kisvasúthoz is elmennek és tesznek pár kört a kisvonattal. Egy igazi vasúti műhelyt is meglátogatnak, így fejlesztve ismereteiket és közlekedési kultúrájukat. Végül mutatjuk legfontosabb Tolnavár megyei híreinket még egyszer, röviden. Pénteken rajtol a Tarka Marha Fesztivál, rengeteg programmal készülnek a szervezők a Bonyhádi programsorozaton. Közösségi házzá alakítanak a kocsmát Szakadáton, cél, hogy a programok által még élhetőbb legyen a falu. 10. Tambura Fesztivál Bátán a zenét és a roma kultúrát ünnepelték. Falunapot tartottak Dalmandon, számos gyerekprogram, főzőverseny, sztár fellépők a Tolnavár megyei településen. Szerdán erősen felhős, szűrt napsütéses időre számíthatunk, napközben elsősorban északnyugaton, északon fordulhat elő szorványosan kisebb eső. Gyenge mérsékelt, néhol átmenetileg kissé élénk szél fog fújni. Éjszaka eleinte a Dunántúlon lehet számítani esőkre, záporokra, majd később a középső, valamint az északi országrészben fordulhat elő néhol kisebb eső, de már legyengül a csapadék hajlam. Friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!